Képzeld el, hogy egy váratlan betegség vagy baleset miatt nem tud dolgozni, és nem biztosította megfelelő egészségügyi ellátásod. A csoportos betegség és balesetbiztosítás pontosan ilyen helyzetekre nyújt megoldást. Egyre népszerűbb Magyarországon, mivel a munkaadók felismerik, hogy a munkavállalók egészségügyi és biztonsági védelme kulcsfontosságú a munkavállalói elégedettség és megtartás szempontjából. A csoportos biztosítási formák, mint a betegség és balesetbiztosítás, olyan konstrukció, ahol egy csoport, például egy vállalat alkalmazottai, kollektívan vannak biztosítva. A munkaadó köti és fizeti a biztosítást, gyakran részben vagy egészben átvállalva a költségeket a munkavállalóktól. A biztosítás kiterjedhet a munkavállalók családtagjaira is, és kiegészítő szolgáltatásokat is nyújthat, melyeket a munkavállalók saját hozzájárulással igénybe vehetnek. A csoportos biztosítás előnyei közé tartozik a költséghatékonyság, mivel kedvezőbb díjakat kínál, mint az egyéni biztosítások. Széleskörű fedezetet nyújt különböző egészségügyi és baleseti szolgáltatásokra, mint például orvosi vizsgálatok, kórházi ellátás, műtétek, rehabilitáció és baleseti esetekben anyagi támogatás. Növeli a munkavállalók elégedettségét és lojalitását, mivel fontos juttatásnak számít. Emellett a munkáltatók adózási kedvezményeket is igénybe vehetnek. Azonban hátrányok is lehetnek. Bizonyos csomagok korhatárokat és kizárásokat tartalmazhatnak, amelyek korlátozhatják a biztosítottak körét. A csoportos biztosítások általában kevésbé rugalmasak az egyéni igényekhez képest, mivel a csomagot a csoport igényeihez igazítják. Ha a csomag nem fedi le a munkavállalók által kívánt szolgáltatásokat, elégedetlenséget okozhat. A biztosítás megkötése és fenntartása több lépésből áll. A munkaadónak alaposan meg kell vizsgálnia a piacon elérhető ajánlatokat, hogy a legmegfelelőbb biztosítást kössék meg. A szerződéskötés során figyelembe kell venni a csoport igényeit és a biztosító által kínált szolgáltatásokat. A biztosítási csomagot évente érdemes felülvizsgálni, hogy biztosítsák a folyamatos megfelelőséget és szükséges módosításokat. A kulcsember biztosítás növeli a vállalkozás hitelességét és megbízhatóságát mind a munkavállalók, mind az üzleti partnerek szemében. Javítja a munkahelyi morált és a lojalitást, valamint erősíti a partnerekkel való kapcsolatok stabilitását. A befizetett biztosítási díj költségként jelentkezik, így a vállalkozás pénzügyi tervezésébe is beilleszthető. Összefoglalva, a csoportos betegség és balesetbiztosítás jelentős előnyöket kínál mind a munkáltató, mind a munkavállalók számára, hozzájárulva a munkahelyi elégedettséghez és az egészségügyi biztonsághoz.